Well, today we're going to look again at the wisdom books of the Old Testament. Folytatjuk az Ószövetség bölcsességről szóló könyveinek a tanulmányozását. Harvey's been teaching from the Proverbs, but I'm going to skip ahead and go to the Book of Ecclesiastes. Árpi ugye a példabeszédek könyvéből tart egy sorozatot, de én most ugrok egyet, és a prédikátor könyvéből nézzük meg valamit. So if you have a Bible, you can turn to the Book of Ecclesiastes, chapter 1. Úgyhogy a prédikátor könyvének első fejezetéhez lapozzatok, ha itt van a Bibliátok. I think this is one of the most difficult books in the Bible. Én azt gondolom, hogy ez a Bibliának az egyik legnehezebb könyve. Why? Because some of the sayings are very strange. Azért, mert van néhány elég furcsa gondolat itt. Old Testament scholars say that some of the vocabulary and the idioms are very unique to the Book of Ecclesiastes. Az Ószövetség tudósai azt mondják, hogy vannak olyan kifejezések, meg olyan szóképek, amik kizárólag itt fordulnak elő a prédikátor könyvében. And then sometimes it seems like he's contradicting himself when you read this book. És aztán, amikor az ember olvassa ezt a könyvet, időnként úgy is tűnhet, hogy ellentmond önmagának a szerző. And you wonder if the writer is he a stoic or a pessimist? És így elkezdünk azon gondolkodni, hogy most akkor ő sztorikus, vagy csak simán pessimista. Is he an existentialist or an Epicurean? Egzisztencialista, vagy epikúreus gondolkodású? Is he telling us to live life to the fullest, or is he telling us to be sad and just sit there and die? Vajon azt mondja, hogy éljük ki az életet minden pillanatát, vagy inkább azt a hozzáállást támogatja, hogy legyünk szomorúak, és egyszerűen csak várjuk, hogy meghalunk? We in our modern times, we have a couple of disadvantages when we read this book. A mai modern időben van egy kis hátrányunk ennek a könyvnek az olvasása közben. In the ancient times, they would have read the book from the beginning to the end. Az ókori időben ugye úgy olvasták, hogy az elejétől a végéig egy az egyben az egészet. We won't do that tonight. Mi ezt nem fogjuk másra megcsinálni. Yesterday I was walking in the woods and I put my earplugs on and I listened to the whole book at one time. Tegnap este elmentem sétálni az erdőbe, és végighallgattam hangos könyvben ezt az egész könyvet séta közben. And you could hear the whole book in about 30 or 35 minutes if you have an audio book. És ha megvan neked a Biblia audio verziója, akkor olyan 30-35 percig tart, mire ezt végighallgatod. Another disadvantage we have in modern times is that we like to dissect every sentence and even every word. Egy másik hátrányunk a mai modern korban az az, hogy nagyon szeretünk darabjaira szedni mondatokat, amiket olvasunk, vagy akár egyetlen szót is még darabokra szedve elemzünk, vizsgálunk. With this kind of book, I think it's better to stand back and fly like an eagle over the whole range and take a panoramic view of the scene that we see. Azt gondolom, hogy az ilyen könyvvel, mint a prédikátor könyvvel sokkal jobban tesszük, hogyha mint egy sas módjára fölé emelkedik, és hogy a távolból megvizsgáljuk az egészet egyben nagyban. Let's start and read from verses 1 through 11. Olvassuk el az első 11 verset az első részben. We'll just read it in Hungarian and you can follow along if you have an English Bible. És csak magyarul fogjuk felolvasni. A prédikátornak, Dávid fiának, Jeruzsálem királyának beszédei. Felette nagy hiába valóság, ezt mondja a prédikátor. Felette nagy hiába valóság, minden hiába valóság. Mi haszna van az embernek minden munkájában, amelyet végez a nap alatt? Egyik nemzedék megy és követi a másik, de a föld mindörökké megmarad. Fölkel a nap és lenyugszik, a helyére siet, ahonnan majd ismét fölkel. A szél délnek siet, majd északra fordul, körbe-körbe jár, és a maga keringéséhez visszatér a szél. Minden folyó a tengerbe siet, de a tenger mégsem telik meg. Bárhova sietnek is a folyók, ugyanarra a helyre térnek vissza. Minden dolog fáradozással jár, föl sem tudja sorolni az ember. Nem telik be a szem a látással, sem a fül a hallással. Ami volt, ugyanaz lesz ezután is. És ami történt, ugyanaz történik majd ezután is. Semmi új nincs a nap alatt. Van, amiről azt mondják, nézd, ez új dolog, pedig már rég megvolt előttünk ősidők óta. Nem emlékszünk a korábbiakra, ugyanúgy nem fognak emlékezni a most még eljövendő dolgokra azok sem, akik utánunk jönnek. So here we have the first 11 verses and the speaker identifies himself, or rather the first verse identifies the speaker. Már az első versben, ugye olvastuk az első 11-et, az első versben látjuk, hogy ki a szerző. It says
The person is koheleth, which is the Hebrew word for the preacher. Azt mondja, hogy a prédikátornak a beszédei ezek. And the Hebrew word indicates someone who stands before an assembly and gives a speech or a presentation. És az itt használt héber kifejezés az olyan valakire utal, aki kiáll egy sokasság elé és egy beszédet tart. And then the speaker is mentioned in the third person in that first verse. És itt egyes szám harmadik szemében utal utána konkrétan a szerzőre. And then we see that in the 12th verse we find that the preacher speaks for himself. És a 12. versben pedig már egyes szám első személyben ír a szerző. And he says, I the preacher. És itt azt mondja, én a prédikátor. Many Old Testament scholars debate about who really is this preacher. Sok Ószövetség tudós vitázik arról, hogy ki konkrétan a szerző. This book falls between the book of Proverbs and the book of Song of Songs. Mert a példabeszédek és az énekek énekének könyve között született ez a könyv. We know that most of the Proverbs were written by Solomon and the Song of Songs was written by Solomon too. És tudjuk, hogy mindkettő említett könyvet Salamon írta. And the traditional view is for Jews and for traditional Christians is that it's written by Solomon. És a hagyomány szerint Salamon írta, a zsidók és keresztények is így gondolják. Solomon lived in the 10th century BC as the wisest king ever of Israel. Salamon Krisztus előtt a 10. évszázadban élt, ugye, és azt mondják róla, hogy ő volt Izrael valaha volt legbölcsebb királya. Since the Enlightenment, scholars have started to say that this book must have been written by some scribe from the 6th century to the 3rd century BC. És aztán voltak olyan tudósok a 6. századtól kezdve időszámítások szerint, akik azt gondolják, hogy valamilyen írástudó írta ezt a könyvet az időszámítások előtti 6. és 3. évszázad között. So it does seem that there's some scribe who introduces the sayings of Solomon, and the same scribe writes something at the end of the book too. És ugye látjuk, hogy tulajdonképpen valamilyen írástudó lehet az, aki ezt a bevezetőt írta, amit az imént felolvastunk, és a könyv végén is van néhány gondolat tőle. I take the view that this is the original material of Solomon. Én úgy gondolom, hogy ezt maga Salamon írta ezt a könyvet. But some scribe, probably a contemporary or somebody who lived right after him, added the verse in the beginning and the last verses at the end of the book. De valószínűleg valaki, aki vele egy időben élt, ugye hozzáadott egy kis bevezetőt az elejéhez, meg egy kis lezárást a végéhez. There are critics who say that this book was merely historical fiction, that some scribe assumes the persona of Solomon. Vannak, akik azt mondják, hogy ez csak ilyen történelmi fikció, hogy egy írástudó úgy tesz, mintha Salamon lenne, miközben ír. They say that some of these strange idioms and words that the book uses comes from the Aramaic language, which appeared centuries after Solomon. Azt mondják, hogy ezek a furcsa kifejezések, meg idiómák, amik benne vannak a könyvben, valószínűleg azért vannak ott, mert ugye ezek az eredeti arámi nyelvre vezethetők vissza, ami Salamon után néhány évszázaddal alakult ki. But there are some newer scholars, both liberal and conservative, who say that the unique language reflects the influences from the ancient Canaanite culture that King Solomon was influenced by. Megint mások azt gondolják, hogy ezek az érdekes kifejezések, ezeknek a jelenléte annak tudható be, hogy a régi kánaáni népeknek a szóhasználata hatással volt hatással volt Salamon szókincsére. If we read through the book of 1 Kings from chapters 4 through 10, we will see that Solomon was greatly influenced by other cultures in the world. Hogyha a királyok első könyvét olvassuk, például a 4-től a 10. fejezetig, akkor látjuk azt, hogy az őket körülvevő népek nagyon nagy hatással voltak Salamonra. We know that he had many wives and concubines who brought Canaanite idolatry into the kingdom. Tudjuk azt is, hogy nagyon sok felesége, meg ágyasa volt, akik mindegyike valamilyen kánaáni bálványimádási szokást hozott be az országba. Unfortunately, Solomon was not so wise as to forbid this idolatry. Salamon persze nem volt sajnos elég bölcs ahhoz, hogy betiltsa ezt a bálványimádást.
The book of 1 Kings tells us about the international trade that he had with other countries. Ugyanakkor a királyok első könyvében olvasunk a kiterjedt kereskedelemről, amit más országokkal folytatott Salamon. And most of us have heard of the Queen of Sheba visiting Solomon. És Sába királynőjéről a legtöbben hallottunk már, arról, hogy annak idején meglátogatta Salamont. And 1 Kings chapter 4 verse 34 tells us that all nations came to hear from Solomon's wisdom. És például az első királyok 4:34-ben olvasunk arról, hogy minden nép képviselői eljöttek azért, hogy Salamon bölcsességeit hallgassák. So let's go to the first verse here. Úgyhogy nézzük meg akkor az első verset. And he says, "Vanity of vanities," says the preacher, "vanity of vanities, all is vanity. What does man gain by all the toil in which he toils under the sun?" Második és harmadik vers a magyarban. Feletten a hiába valóság, ezt mondja a prédikátor, feletten a hiába valóság, minden hiába valóság. Mi haszna van az embernek minden munkájában, amelyet végez a nap alatt? This word for vanity or meaninglessness is literally the word for vapor or smoke. Az a szó, amit itt a hiába valóságra használ, szó szerint azt jelenti, hogy füst vagy pára, tehát valami, ami olyan gyorsan elillan, mint ezek. Yeah, on a cold morning, or maybe it'll be cold tonight as you go home, you'll see your breath go into the air and you can't grab it, it just floats away. Ugye például reggel, amikor nagyon hideg van és az ember kimegy, akkor azért úgy látja a lélegzetét elillanni. And Solomon is saying that so is our life. It's like a breath, like a vapor. It's here and then quickly gone. És a szerző azt írja, hogy ilyen a mi életünk is itt van, és aztán egyszer csak elmúlik. Now those of you who are young, you don't understand this. Akik fiatalok vagytok, ti ezt nem értitek még. But it seems like just yesterday I was 13 or 14 years De old. nekem tényleg az az érzésem, hogy tegnap voltam 13-14 éves. And yesterday I had energy and strength and endurance, and now it's gone. És tegnap meg volt erőm, meg energiám, meg kitartásom mindenhez, hát és az már úgy elfogyott. But here it seems like he's being rather pessimistic, isn't he? De itt ő elég pessimistának tűnik, nem? Like I said, the word is for this, gives it, the word for vanity gives the idea of temporariness or transience. Tehát nagyon kihangsúlyozza az eredeti szó azt, hogy minden ilyen hiába valóság, minden ideiglenes és nagyon gyorsan elillan. Another phrase that occurs over and over in the book is the phrase under the sun. És még egy kifejezés van, ami újra és újra előfordul a könyvben, ez pedig, hogy a nap alatt. Now at the end of winter we want to be under the sun. Így a tél végén azért nem várnánk kicsit a nap alatt lenni, ugye? But he's not talking about going to the beach and enjoying the sun. He's talking about living here on earth. De amikor ezt a kifejezést használja, akkor nem a strandolásról ír, hanem arról, hogy mit jelent itt a földön élni. And it seems like he's saying that everything that you can gain, it's vain, it's futile. És lényegében azt mondja, hogy minden, amit megszerezhetsz, teljes hiába valóság, fölösleges törekvés. And we're looking at this and we're saying, oh, this is a bad start to this book. És az ember ezt így elolvassa, és akkor azt gondolja, hogy hát ez elég rossz kezdések. And after you read the first verse, you just want to put the book down and say, I'm done. És akkor így az első vers után az ember így félre akarja tenni, hogy hát akkor itt be is fejezzük. I've had enough bad news for the last 2 years. All I want is good news. Úgyis elég sok rossz hírt hallottam az elmúlt 2 évben, most már jó lenne egy kis jó hír. But I think we need to approach this book with a little bit of a different perspective. De azt gondolom, hogy egy kicsit más szemszögből kell közelítenünk ehhez a könyvhöz. Some scholars point out that the book is, that Solomon's intention is to take us and lead us to a state of disappointment. Vannak olyanok, akik azt gondolják, bibliatudósok, hogy Salamonnak az volt mindezzel a célja, hogy eljutasson minket így a teljes kétségbeesés szélére. There's this scholar by the name of G.S. Hendry, and he says that the preacher, or Koheleth, is addressing the general public. Az egyik bibliatudós, teológus azt írja, hogy szerinte a prédikátor így általában szól az embereknek. He says that the view is bounded by the horizons of this world. És hogy az ő nézőpontját tulajdonképpen whose view? The view of Solomon, Tehát, hogy őt így behatárolja ennek a világnak a korlátai. And he wants to meet the world on their own ground. És ő a világgal a saját feltételei szerint akar találkozni. And so he wants us, he's deliberately
poking us and prodding us to come to the conclusion that, yes, this pursuit is vain, it's futile. És ezzel az a célja, hogy kicsit minket is így böködjön, hogy rájöjjünk, hogy tényleg teljes hiába valóság minden, ami ebben a világban zajlik. And Solomon may be speaking to foreign guests. Az is lehet, hogy Salamon külföldi vendégeihez szólt. And he also is addressing his own people who may have become very secularized in their mentality. És ekközben a saját népéhez is, akiknek a mentalitására elég nagy hatással lehetett eddigre a világias gondolkodás, a környező népek gondolkodása. We tend to think that everybody in the past was very superstitious or very religious. Ugye azt vagyunk hajlamosak gondolni, hogy hát a múltban biztos nagyon vallásosak voltak az emberek. But we do find that in the Old Testament, the prophets criticized their own people, their own Jewish people, for serving God with an impure heart. De hogyha megnézzük az Ószövetséget, akkor látjuk, hogy nagyon sokszor előfordult, hogy a proféták megfették a saját népüket azért, mert tisztátalan szívvel szolgálták Istent. They would bring half-hearted sacrifices to the temple. Ilyen fél szívvel hozták oda az áldozataikat a templomba. But God wanted their hearts as well as a dedicated sacrifice. Isten viszont nem azt várta csak, hogy hozzanak áldozatokat, hanem a szívükre vágyott. There's an interesting scholar by the name of Jan Assmann, a German Egyptologist. Van egy ilyen német egyiptológus, tudós. And he tells us that the teachings of Moses in the law were vastly different from the religious ideas of ancient Egypt. És ő beszél arról, hogy amiket Mózes a törvényben tanított, az nagyon-nagyon különbözik mindazoktól a vallási ritusoktól, meg megfogalmazásoktól, amik az ókori Egyiptomban honosak voltak. We know that from these scholars that in the Egyptian religion, it was the pharaoh who was responsible to perform certain rituals to please the heavens. Ugye az egyiptológusoktól tudjuk azt, hogy az ókori Egyiptomban a fáraó volt az, akinek az volt a felelőssége, hogy bizonyos rítusokat bemutasson, megcselekedjen azért, hogy békében lehessenek, mint egy a fentiekkel. And this German professor says it was unthinkable for the average Egyptian to think that he was responsible to God or the gods. És azt írja ez az egyiptológus, hogy teljesen elképzelhetetlen volt egy átlag egyiptomi számára, hogy ő bármilyen felelősséggel tartozik az Istenek vagy az Isten felé emiatt, mert a fáraó az ő képviseletében már mindent elintézett. It was up to the pharaoh, the sun god Ra, it was up to the pharaoh to bring order out of the chaos of society. Mert ugye az volt a meglátásuk, hogy a fáraónak a feladata, akiről úgy tartották, hogy Rá, a nap istenének a fia, az ő feladata az, hogy ő rendet tartson a társadalmon belül, így módon is. But we find in the law of Moses that God was holding all individuals accountable. Miközben ugye Mózes törvényében azt látjuk, hogy Isten minden egyes embert személyesen kér számon. When Moses wrote in the first book that we're all created in God's image, that was a very enlightening and freeing thought. Ugye Mózes első könyvében olvassuk azt, hogy mindannyian Isten képére teremtettünk, és ez a gondolat, ez egy nagyon felvilágosult és teljesen felszabadító gondolat lehetett akkor az akkoriaknak. It was especially inspiring if you were a Hebrew slave. Különösen, hogyha egy zsidó rabszolga voltál. For only the Pharaoh had the access to heaven and to the divine. Mert ugye addig azt hallottad csak, hogy a fáraó az egyetlen, aki bármilyen módon kommunikálhat a fenti hatalmasságokkal. But because we are made in God's image, God also holds us responsible for how we respond spiritually to Him. Ugyanakkor, mivel Isten képére teremtettünk, ő számon kéri azt, hogy hogyan reagálunk arra, amit ő felénk kommunikál. That's why we see in the book of Deuteronomy chapter 6 that we are to love God with all our heart, soul, strength and mind. És ugye a Mózes 5. könyvének 6. fejezetében olvassuk azt a parancsot, hogy szeressük Istent teljes szívünkből, teljes elménkből és teljes erőnkből. And so in Solomon's day too, there were people in his own kingdom who did not serve God or worship God as they should. És Salamon idejében is voltak olyan emberek az a birodalmában, akik nem szolgálták Istent úgy, ahogy kellene.
And Solomon, with these teachings, he's talking to them on their level. És Salamon az ő szintjükön beszélt hozzájuk ezekkel a tanításokkal. And he wants to bring us higher. És az a célja, hogy kicsit mindegy felemelje a tekintetünket. This is a strange technique for us living in modern times. Nekünk furán hangozhat ez a technika itt a modern időkben. He's speaking in an indirect way. Ő mint egy közvetett módon szól. To lead us to God. Azért, hogy Istenhez vezessen bennünket. Let's look at verses 4 through 11. A 4-től a 11-es versig leírtakat nézzük most. It's a different number in Hungarian, of course. I think in verse 4 or 5 it says that generations come and generations go. A 4. versben azt írja, hogy egyik nemzedék megy és követi a másik. He's saying that we are temporary and so is our wisdom. Ezzel azt is mondja, hogy nem csak mi vagyunk ideiglenesek, hanem a mi bölcsességünk is. This is somewhat of a poetic section. Ez egy eléggé költői szakasz itt. He's saying in a poetic way that we humans will come, but the earth will still be here. Költői módon azt mondja, hogy mi emberek jövünk, megyünk, de a föld megmarad, az mindig itt lesz. And our wisdom will go too. És a bölcsességünk is felejtjük. God created us in His image, and He gave us a mandate to fill the earth and to rule over it. Hogy Isten ugye az ő képére formált bennünket, és azt parancsolta, hogy szaporodjunk és sokasítsuk be a földet. And with that command, God knew that we would seek and explore and learn about the earth. És Isten tudta, amikor ezt a parancsot adta, hogy mi kutatni fogjuk ezt a földet, felfedezünk róla dolgokat, megtanulunk dolgokat. But there is somewhat of an emptiness after we learn and explore and gain a lot of knowledge. De mégis azután is, hogy egy csomó mindent kikutatunk, felfedezünk, megtanulunk, marad bennünk egyfajta üresség. Some of you like to read and you just can't read enough books. Vannak közöttetek olyanok, akik tudom, hogy szerettek olvasni, és úgy érzitek, hogy nem tudtok eleget olvasni. And then some of you may not like to read so much. Mások meg lehet, hogy nem szeretik annyira az olvasást. But you like to hear information from other people in live conversations. De inkább beszélgetés által szerettek tájékozódni, másokkal való beszélgetés által. But Solomon tells us that our search for wisdom has an end. It has a limit. Salamon azt is kimondja itt, hogy a bölcsesség kutatásának, amiben mi benne vagyunk, az is véges, az is egy véges dolog. In verse 12 he identifies himself, I the preacher, the son of David. És ugye a 12-es versben azon bemutatkozik, kimondja, hogy én a prédikátor Izrael királya voltam. Look at verse 15. Aztán a 15-ös versben He says, what is crooked cannot be made straight, and what is lacking cannot be counted. ott azt mondja, a görbe nem egyenesíthető ki, és ami hiányzik, az nem számlálható meg. Verse 15 is just a poetic way of saying, I think you have this saying in Hungarian, it is what it is. Igen, hát ez egy ilyen költői módon mondja azt, amit mi magyarul egyszerűen úgy fogalmazunk, hogy hát ez van. You can't change it. Ezen nem lehet változtatni. There are many things in life and on the earth that you wish you could change, but it is what it is. Sok olyan dolog van az életünkben, amit szeretnénk megváltoztatni, de egyszerűen nem lehet, és azt kell mondanunk, hogy hát ez van, ez egy ilyen dolog. No matter how much wisdom you gain, it doesn't help the situation. Szerezhetsz akármennyi bölcsességet, azzal még mindig nem tudsz megváltoztatni egy ilyen helyzetet. And then Solomon takes us even deeper into this slough of despond. És aztán Salamon még mélyebbre visz bennünket, így a kétségbeesés bugyraiba. Verses 17 and 18. Verse 17 says, and I applied my heart to know wisdom and to know madness and folly. I perceive that this also is but a striving after the wind. Azt írja a 17-es versben, de amikor arra adtam elmélet, hogy megismerjem a bölcsességet, és megismerjem az esztelenséget és a bolondságot, rájöttem, hogy ez is csak szélkergetés. And then he says in verse 18, for much wisdom is much vexation, and he who increases knowledge increases sorrow. És a második rész első versében azt írja, mert a sok bölcsességben sok szomorúság is van, és aki gyarapítja a tudását, gyarapítja a gyötrelmet is. Ooh, I don't want to hear that. Hát ezt nem szeretjük hallani. When you're young, you think, well, if I study hard and I get a diploma and I dedicate myself to God, then I will learn lots of things and my life will be easy.
Azt gondolod, amikor fiatal vagy, hogy hát ha sokat tanulok, keményen igyekszem, szerzek egy diplomát, és Istennek odaszánt életet élek, akkor majd eljön egy pont, amikor már minden könnyen lesz. And then the more you learn about different spheres of knowledge, the more misery it brings into your mind. És aztán minél többet tanulsz különböző tudományterületekről, annál inkább úgy érzed, hogy hát elég nyomorult az elméd. And as we wrestled with this novel COVID virus in the last 2 years, we're wondering what's going on. És ugye itt 2 éve figyelgetjük a Covid-dal kapcsolatos információkat, és sokszor fölmerül bennünk, hogy hát most épp mi van már megint. And we're listening to scientists, and one year they're telling us one thing, and the next year they're telling us another thing. És figyeljük, hogy a tudósok miket mondanak, és egyik évben ezt mondják, másik évben azt mondják. Or from month to month the information may change. Vagy még hónapról hónapra változik az információ. And then what the politicians say changes even more quickly. Hát amit a politikusok mondanak, az meg még gyorsabban változik. And so I'm searching all the news that I can throughout many sources in the world. Úgyhogy állandóan próbálok mindenféle hírforrásból tájékozódni a világ minden részéről. As an American citizen, I'm scrolling through on my smartphone. Ugye olvasom amerikaiként az ottani híreket. And I'm thinking, oh, I can't trust the American news. És azt mondom, hogy hát az amerikai hírekben nem bízok meg. So I turn on the Hungarian TV and see what they say. Bekapcsolom a magyar tévét, hogy ott mit mondanak. Whether on the left or the right. Az egyik oldal, vagy a másik. And then I get on my phone and I scroll through read what the Russian news says. Aztán megnézem, hogy mit írnak az oroszok. They say another thing. Hát ők egy más dolgot. And then I scroll over and I see, oh, here's Al Jazeera. Let's see what the Arab world says. Az Al Jazeera mit ír az arab világ képviseletében. And then I scroll over and find another website. Oh, let's see what the people in India say. És aztán egy másik weboldalon megpróbálom megnézni, hogy az indiaiak mit mondanak erről. And then I look and see what the scientists in Australia are saying. Vagy éppen az ausztrál tudósok mire jutottak. And then I grab my head and I just feel this sorrow, this vexation of spirit. És aztán csak fogom a fejemet, és igazából megszomorodik a lelkem, és próbálok nem kétségbe esni. Because I don't know what to do. Mert nem tudom, hogy mit csináljak. Who do I believe? Kinek higgyek? We in our modern society have reached what some call an epistemological crisis. Itt a modern társadalomban eljutottunk egy olyan pontra, amit egyesek úgy hívnak, hogy epistemológiai krízis. Epistemology just means how we know what we know. Az epistemológia annak a tudománya, hogy honnan tudjuk azt, amit tudunk. Who do we believe and hogy melyik forrásoknak hihetünk. what can we know? Mi az, amit biztosan lehet tudni. And sometimes I think God, I don't want to speak irreverently, but as the psalmist said, God sits in heaven and laughs. És nem akarok tiszteletlen lenni, de a Zsoltáriról is írt ilyet, hogy hát néha az ember úgy gondolja ilyenkor, hogy hát Isten biztos nagyokat nevet rajtunk a mennyben. And especially at those who are proud and think they know it all. Különösen azokon, akik nagyon bölcsnek tartják magukat, és büszkén állítják, hogy ők mindent tudnak. Solomon wants to remind us that our human knowledge, our human wisdom has its limits. Salamon itt arra emlékeztet bennünket, hogy az emberi tudásunk, az emberi bölcsességünk az egy határon bíró dolog. Now that we feel really sad, és most, hogy már jól megszomorodtunk, let's go to the end of the book. Nézzük meg a könyv legvégét. How many of you like to read books and then you might skip to the last chapter? Hányan csináltatok már olyat, hogy egy könyv olvasása közben kicsit előre lapoztok az utolsó fejezethez? Because I don't want you to leave sad, let's turn to the end of the book. Mivel nem akarom, hogy szomorúan menjetek ma haza, nézzük meg a könyvnek a végét. Let's look at verse 11 and 12 first. A fújtsan. Chapter 12, verse 11 and 12. A 12. fejezetben a 11-es és 12-es verseket. The writer says, the words of the wise are like goads, and like nails firmly fixed are the collected sayings. They are given by one shepherd. My son, beware of anything beyond these. Of making many books there is no end, and much study is a weariness of the flesh. A 13-as és 14-es vers. A bölcsek beszédei olyanok, mint az ösztöke. A gyülekezet tanítóinak szavai olyanok, mint az erősen bevert szögek, amelyek a pásztortól származnak. So he's saying that the wise sayings are like these goads or the pointed end of a shepherd's staff.
Tehát azt mondja, hogy a bölcsek beszédei olyanok, mint az ösztöke, ugye, amit a pásztorok használtak, hogy irányítsák a nyáj tagjait. And as I said in the beginning, that Solomon is using these depressing sayings to lead us in the right direction. És ugye az elején mondtam, hogy Salamon azt csinálja, hogy ilyen eléggé depressziós gondolatokat használ arra, hogy a megfelelő irányba tereljen bennünket. If you're trusting in pleasure or money, then you should be sad. Ha az élvezetben van bizodalmad, vagy a pénzben, hát akkor van miért szomorkodnod. If you're trusting in human knowledge, then you will be disappointed. Ha az emberi tudásban bízol, akkor is csalódni fogsz. And then he leads us to the most important thing. És aztán a legfontosabb dologhoz The last two verses. A legvégén a könyvnek. He says, the end of the matter all has been heard. Fear God and keep his commandments. For this is the whole duty of man. For God will bring every deed into judgment with every secret thing, whether good or evil. Azt írja, mindezt hallva ez a dolgok summája. Féld Istent és tartsd meg parancsolatait, mert ez az ember legfőbb dolga. Mert Isten minden cselekedetet megítél, minden titkos dologgal együtt, akár jó, akár gonosz az. So he's not saying that we can please God just by doing good works. Tehát azt nem mondja, hogy kedvesek leszünk Isten előtt, hogyha egyszerűen csak jó dolgokat teszünk. But he's talking about our relationship with God. Hanem itt egy kapcsolatról beszél, Istennel való kapcsolatról. He's saying that's the main thing. Azt mondja, hogy ez a legfontosabb. How we relate to God. Hogy hogyan viszonyulunk Istenhez. And we keep his commandments. És hogy tartsuk meg a parancsolatait. The word duty in the English Bible is not really there. Van itt egy szó, ami nem szerepel. Some Hungarian translations have responsibility or fellowship, but in the original text it just says this is the whole of man. Igen, tehát hogy mert ez az ember legfőbb dolga, ez van az eredeti szövegben is. So this is what we're here for. Ezért vagyunk itt. Jesus said that the two greatest commandments are these. Jézus azt mondta, hogy a két legnagyobb parancsolat a következő. To love God with all our being. Hogy szeressük Istent teljes lényünkből. And to love our neighbor as we love ourselves. És hogy így szeressük fele barátunkat, mint önmagunkat. Really, these two commandments are found in the Old Testament. És ez a két parancsolat ott van ám az Ószövetségben is. In the book of Leviticus and Deuteronomy. Mózes 3. könyvében és Mózes 5. könyvében olvassuk őket. I'd like to read also 1 John chapter 3 verse 23. És aztán az 1. János 3. 23. versét szeretnénk felolvasni. And he says, and this is his commandment, that we believe in the name of his Son, Jesus Christ, and love one another, just as he commanded us. Itt azt írja, ez pedig az ő parancsolata, hogy higgyünk az ő fiának, Jézus Krisztusnak nevében, és szeressük egymást, amint megparancsolta nekünk. This is what we need to do. Ennyit kell tennünk. We may feel depressed with the current state of humanity. Lehet, hogy elkeserít az emberiség jelenlegi állapota. Solomon is telling us in his book that we shouldn't just give up. De Salamon a könyvében lényegében arra lyukat ki, azt mondja nekünk, hogy nem kell ettől feladnunk. He wants us to enjoy life. Azt akarja, hogy élvezzük az életet. Sometimes he says, eat and drink and be glad. Néha azt mondja, hogy egyetek, igyatok és örvendjetek. He's not being an Epicurean. Itt nem epikureus módon beszél. But he's saying that these are gifts of God. Hanem azt mondja, hogy ezek a dolgok, ezek a lehetőségek ajándékok Istentől. He says there's nothing better under the sun than to work hard and enjoy the fruits of your labor. Tehát azt mondja, hogy nincs jobb a nap alatt annál, mint hogy keményen dolgozz, és aztán élvezd a munkád gyümölcsét. In Genesis chapter 1 we find that when God worked and created the earth, a Mózes első könyvének első fejezetében látjuk azt, hogy amikor Isten megteremtette a világot, when God finished creating, he said, that's good. Minden nap végén azt mondta, hogy ez jó. And God saw that it was good. That's what it says. Isten látta, hogy ez jó. God enjoyed the fruit of his work. Isten élvezte a munkája gyümölcsét. He created us in his image and he expects us to do the same. Az ő képére alkotott bennünket, és ezért azt várja el tőlünk, hogy mi is ugyanígy cselekedjünk. And there are some verses in the book of Ecclesiastes where perhaps Solomon goes a little overboard.
Van néhány vers itt a Prédikátor könyvében, ahol Salamon talán egy picikét túl messzire megy. But as I said, he's speaking on the ground level of the common person who has forgotten God. De amit mondtam, itt az átlag ember szemszögéből beszél, aki elfeledkezett Istenről. So I would recommend reading through the book on your own. Úgyhogy javaslom, hogy olvassátok el a könyvet. And keep in mind the big picture. És ne feledkezzetek el így a nagy képről az egész könyvvel kapcsolatban. This is King Solomon's mode of evangelism. Salamon király, hát ő így evangelizált. I think there's something here for us as we live in a modern European setting. És azt gondolom, hogy itt mi is találhatunk bőven felhasználni valót itt a mi modern európai mindennapjainkban. We live in a post-Christian society. Egy posztkeresztény társadalomban élünk. Yes, the Constitution may say that we have our roots in Christianity. Igen, lehet, hogy azt írja az alaptörvény, hogy a mi gyökereink a kereszténységben vannak. But there are many people who don't recognize God. De ha körbenézünk, akkor látjuk, hogy nagyon sok ember nem foglalkozik Istennel. Likewise, in the time of King Solomon, there were many in his own kingdom that did not recognize Jehovah God. És ez így volt Salamon király idején, és nagyon sok ember volt az ő birodalmában, aki nem ismerte el, hogy Jahve az ő Istenük. And he had many foreign visitors who came to hear his wisdom, and they too did not believe in his God. És nagyon sok külföldi látogatója volt Salamon királynak, aki az ő bölcsességére volt kíváncsi, pedig ennek ellenére nem hittek az ő Istenében. And so Solomon's way of convincing the lost to come to God is a great example for us today. Salamon, az a mód, ahogyan Salamon megpróbálta az elveszetteket arra bírni, hogy forduljanak Istenhez, nekünk is példaértékű lehet ma. It is hard for us to go to our neighbors and give them the gospel and in 5 minutes expect them to pray and accept Christ as their Savior. Ugye nehéz elképzelnünk azt, hogy bekapogtatunk a szomszédunknál 5 perc alatt ledaráljuk az evangéliumot, és a végén azt mondja, hogy ő imádkozni akar, hogy elfogadja Jézust. I don't have the position of King Solomon where I can have foreign people come and sit under my tutelage. Nyilván nem vagyok Salamon király egykori pozíciójában, nem jönnek hozzám külföldi vendégek, akik azért jönnek, hogy az én bölcsességemből lessenek el valamit. But we have friends and relatives. De mindannyiunknak vannak barátai, rokonai. And we need to ask God to give us wisdom to know how to give the gospel in indirect ways, just as Solomon does here. És arra kell kérnünk Istent, hogy adjon nekünk bölcsességet abban, hogy hogyan tudjuk akár olyan közvetett módon elmondani nekik az evangéliumot, mint itt Salamon tette. In the ancient Far East and Near East, a good teacher knew how to lead the students into the position that he wanted them to take. Az ókori Távol-Kelet és a Közel-Kelet vidékein is voltak nagyon híres tanítók, akik mindig tudták azt, hogy hogyan kell a diákjaikat oly módon úgymond irányítani, vagy mint egy rávezetni, hogy abba az irányba menjen a gondolkodásuk, ahová a tanítójuk szerette volna, hogy eljussanak. And they made metaphors and stories. És használtak történeteket, meg metaforákat. And we each can develop our own style of telling others about Christ. És ehhez hasonló módon mi is, mindegyikünk kifejleszthet egy saját stílust arra, hogy hogyan beszél másoknak Krisztusról. And of course the best apologetic is the way we live our lives. És nyilván a legjobb hitvédelmi módszer úgymond az, hogy hogyan éljük az életünket. How we love people and care for people. Hogy szeretjük az embereket és törődünk velük. And then we ask God for the words to say at the right moment. És aztán megkérjük Istent, hogy adjon szavakat a számba a megfelelő pillanatban. And God can use the examples that we have and the words that we say as goads to poke them into the right direction. És Isten képes a példákat, vagy a tapasztalatainkat, amiket megosztunk, történeteket, ilyen ösztökeként használni, mint amiről olvastunk, hogy kicsit így megböködje őket, és a megfelelő irányba terelgesse a gondolatainkat. I want to close with a saying from Augustine's Confessions. Szent Ágoston egyik mondásával szeretném befejezni. Here's a saying that said, Augustine said, "O Lord, you have made us for yourself, and our heart is restless until it finds its rest in you." Azt mondta, nyugtalan mindaddig a szívünk, míg meg nem nyugszik benned, Istenünk. If we are a Christian and we've come today and we've strayed away from God,
Ha keresztény vagy, és úgy jöttél ide ma, hogy kicsit eltávolodtál Istentől, we may wonder why we're frustrated and restless. akkor lehet, hogy felmerül benned, hogy vajon miért vagyok ilyen frusztrált és nyugtalan. We just always need to get up and go back to God. Egyszerűen csak annyit kell ilyenkor tenni, hogy felállunk, leporoljuk magunkat, és vissza megint Istenhez. If you fall down, get up and get going Ha again. elbuktál, állj fel, és indulj meg újra. If you need help getting up, ask God and ask your Christian brothers and sisters for help. Ha segítségre van szükséged ahhoz, hogy újra megindulj, akkor kérj Istentől segítséget, vagy valamely keresztény testvérettől. Let's pray. Imádkozzunk. God, we thank you.